bemutatjuk Leslie Howarddal a főszerepben a Pygmalion című filmet. A forgatókönyvet George Bernard Shaw színdarabjából Lipscomb és Cecil Lewis írta. Zene Arthur Honegger. Rendezte Anthony Esquith és Leslie Howard. Pygmalion mitológiai alak, aki elkészítette az eszményinő szobrát, Galateát. Galatea olyan szép volt, hogy Pygmalion arra kérte az isteneket, keltsék életre. Könyörgését meghallgatták. Bernard Shaw híres színműve a téma modern feldolgozása. Hogy nem jár. Szagolj csak meg először. Az olyan drága. Megvan mindened, Eliza? Igen, megvan. Viszlát, Szilvia. Piccadillyn találkozunk. Légy jó, Eliza. Emberek! Vigyázat, emberek! Vigyázat! Majd itt Ilyenkor a legrosszabb. Az embernek még a pipája sem. Na mindegy. Ilyen ócska egy világban, igen. Na jó, mindenre csak ilyeneket mond. Mi a rosszabbet mondja? Az embernek még egy pofa sörre se telik. Felmondtam a rohadt istálóba. Azt miért? Hát, mert nekem ilyen állás nem kellett. Azt miért nem? Hát képzelje csak el azokat a nyavajás lovakat. Büdösek, piszkosak, kellett a fenének az ilyen munka. Na és talált jobban? De találtam. Miket fecsegítte? Esni fog. Az. Vihar lesz. Utálatos egy idő. Kezdek fázni. Esik. Vajon hol maradt Freddy ilyen sokáig? Igazán találhatott volna már taxit. Taxi! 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 Nem kapasz, kérem, majd ha a színházból hazafuvarozták a népeket. Itt van. Nincs taxi, ezeknek rimánkodhatatlan. De Freddy meg se próbálta. Csak ugyan reménytelen eset vagy, Freddy. Indulj, és ne is gyere addig vissza, amíg nem találsz egy szabad Főrigázom, és semmi érte. Hogy lett valaki ilyen önző lajhár? Jó van, megyek már, megyek. Bocsánat. Ennyi már, no, Freddy, nem lát a szemitül. Szerencsétlen. Finom modor, mondhatom. 2 csokornak kampec. Egyeseknek persze mindegy. Törődnek is ők a szegény emberre, csak kárt csinálnak és elrohannak. Nyavajás.
Honnan tudja, hogy a fiamat Freddynek hívják? Szóval ez a Manusza maga fia. No, hiszen szép kis mamuska az ilyen. Csak bámulja, hogy a fiatal úr a virágomon tipródik, aztán alászolgálja, olajra lép. Meg se fizeti. Tessék, itt van 6 penni. Csókolom nagysága. De most már mondja meg, honnan tudja a fiatal úr nevét. Nem tudom én a nevét. Hallottam, hogy megszólította, ne akarjon túljárni. Mi akar a maga eszén túljárni? Azt mondom nekik, hogy Freddy vagy Charlie. Ahogy maga is mondaná, ha idegenhez szól és udvarias akar lenni. Gyere már, anya! Kidobtál az ablakon 6 pennit. Sose búsuljon, kapitány úr! Akkor csak erősen esni, mikor már el akar állni. No, vegyen virágot egy szegény lánytól. Sajnálom, nincs apró. Ugyan, kapitány úr, egy félkoronást felváltok. Ugyan, kislány, ne zaklasson, mondtam, hogy nincs apró. Taxi! Vigyázzon! Adjon érte egy virágot. Az a szivarot hátul csupa fül. Minden szalát felírja. Ha nem csináltam én azzal semmi rosszat, hogy beszéltem az úrhoz. Tisztességes lány vagyok, akárki megmondhassa. Nem is szóltam én hozzá, csak azt mondtam, vegyen egy kis virágot tőlem. Mit kiabál, kislány? A csuda tudja, majd kiderül. Mit követett el? Egy hekus írja, amit mond. Ott hátul. Minek írta fel, hogy én miket mondok? Hát csak mutassa meg, hogy mit írt. Honnan tudhassam, hogy jól írta-e fel? Na hát, mi ez? Micsoda randa macska kaparás? Ezt hát én nem is tudom elolvasni. Ne búsuljon, kapitány. No, vegyen virágot egy szegény lánytól. Oh, tudom már, mert kapitánynak hittam. Miért ne? Én nem akartam rosszat. Jaj, uram! Lelkire venni, hogy beförüljön. Szörnyű nagy bajom lehet belőle. Azt mondják majd, hogy rossz lány vagyok, és kikergetnek az utcára, amint szóltam. Csak nem képzeljük, feljelentem. Semmi szükség rá, hogy engem bárki megvédjen a tolakodástól, amíg nem kérem meg rá. A lány ártatlan. Felejtsd a maga dolgával! Felírni az emberek beszédjét! A lány nem is szólt hozzá! Kinek ártott? Ne legyen már olyan nevetséges kislány. Kinek néz maga ember? Semmi baj, ez itten nem zsaru. Igazi úriember, nézzék a cipőit. Még hogy úriember a rossz sebet mindenbe beleártja magát. Na és hogy élnek a rokonai Szelziben? Mi? És maga hogyan szakadt ide? Hiszen Doverban született. Talán tilos, hogy az ember itt meg Doverban szülessen. Disznónak való helyen volt ott, az 4,5 shilling a szobáért egy hétre. Ott él, ahol akar, de az Isten szerelmére ne sírjon már. Ugyan joga van hozzá, hogy ott éljen, ahol akar, csak nyugodjon már. Például a villanegyedben is. Én tisztességes lány vagyok. Hé, tudja, hogy én honnan jöttem? Huxtonból. Na, nem is tagadom. Na, még ilyet, maga aztán minden. Letartóztatási parancsa van. Igen, mutassa meg. Itt tanúsítsuk, hogy nem molesztálta azt az urat. Igen, nem molesztálta. Igen, azt is mondja meg, hogy ő honnan jött, ha annyira nagy. Ez mondja meg. Jól van. Chatham, Harrow, Cambridge, India. Igaza van. Ez Akkor sincs joga hozzá, hogy halálra rémisszen egy szegény lány. Hol az ördögbe lehet, Freddy? Tüdőgyulladást kapok, ha még sokáig itt kell állnom. Özgort. A goromba megjegyzéseit tartsa meg magának. Hangosan mondta volna, borzasztóan sajnálom. Az édesanyja kétségkívül Epsom. Na hát ez valóban roppant különös. Csak ugyan a derékasszony ligetben nevelkedtem Epsom közelében. Ördögi hely lehet. Ó, bocsánat. Csak nem taxira várnak. Nem elészeljen hozzá. Ugyan kérlek, Klára. Ő roppant hálásak volnánk önnek, ha találna nekünk taxit. Talán nem vették észre, de elállt az eső. Ó, milyen igaz. Klára, majd busszal megyünk. Miért nincs taxi? Én is tudom, hogy maga honnan jött. Igazán? A Dilli házból, ott injekciózták. Injekció. Injekció. Köszönöm, tanár úr. Bocsánat, uram, a tudományával a varietékben lép fel. Már nekem is eszembe jutott, talán egy szép nap. Hogy az ördögbe csinálja? Ez a fonetika. A beszédtudománya a hivatás. Csak ugyan? Igen, és a bogaram is. Egy Yorkshire-it könnyű felismerni a tájszólásáról, de én bárkiről meg tudom mondani, hova való. Ha a londoni, még a kerületet is megmondom. Néha így a lány esetében is, még az utcát is tudom.
Nincs elég baj a szegény lánynak. Még szekírozzák is. Még macerálják. Elég, hagyja is. már abba ezt a förtelmes makogást. Miért? Nekem épp úgy szabad itt maradni, mint ahogy magának. Aki ilyen szörnyű hangokat képes kiadni a torkán, annak élni sincs joga. Jusson eszébe, hogy emberi lény, akinek lelke van, akinek megadatott a beszédképessége. Jusson eszébe, hogy a maga nyelve Shakespeare-é, a Miltoné, a Bibliáé. Meg gőgicséjen itt, mint egy epebajos gárlice. Úristen, micsoda hang! Hallja ezt a nő szemét a hajmeresztő dialektusával? Élete végéig ki nem vakarózna az utcamocskából. 3 hónap alatt olyan hercegnőt faragnék belőle, hogy megállná a helyét egy estéjén. Sőt, olyat, hogy felvennék akár szobalánynak, vagy boltos kisasszonynak. Mit beszél? Hogy szobalánynak? Igen, vegye tudomásul maga szerencsétlen csatorna töltelék. Égtelen szégyenfolt nemes oszlopok alján anyanyelvünk sárba tiprója. Én, ha akarom, Sába királynőjévé teszem. Mi a franc? Maga se hisz neki, mi, kapitány? Talán igen, lehet benne valami. Én az indiai dialektusokkal foglalkozom. Igazán? Igen. Ismeri Pickeringet, a Tanuljunk szanszkritül szerzőjét? Pickering vagyok. Nem! De igen, és ön? Henry Higgins? Nem! Igen, a Higgins-féle egyetemes ABC szerzője. Indiából jövök, hogy önnel találkozzam. Én Indiába készültem, hogy önnel találkozzam. Hol lakik? A Kártonban. Dehogy is mostantól a Wimpole utca 27A-ban. Vegyen már egy kis virágot, nagyságos úr. Nincsen ám egy vasam se a lakbérre. Hazudik. Az előbb mondta, hogy fel tud váltani egy félkoronást. Na hát, hogy magát elevenen kéne olajba megsütni! Tessék! Ezt az egész istenverte kosarat elvihetni egy hatosért! Emlékeztetünk. Menjünk, Pickering. Nagyon örülök, hogy megismerhettem. Bocsánat, nem látta azt a 2 hölgyet, aki az előbb itt volt? Elpályáztak, mihány se látta az eső. És itt hagytak nyakamon a kocsival. Ahogy az... Hát sose izguljon, fiatalember. Majd én elmegyek a taxiával. No, várjunk csak egy kicsit. Egy kis taxizás nekem meg se kottyan, apukám. Bökkingi palota is siessen! Jót szakád, Freddy! Ilyet még nem pipáltam. Na hát... Tessék, Buckingham palota? Na mennyi lesz itt? 1 shilling. Maga rosszabb, mint egy rabló. Képes elkérni egy shillinget 2 percig. Ült maga már életibe taxiba? Nem egyszer, de 100-szor, kisapám! Akkor se igazság! Hello, szépségem, ezt nézd meg! Amint látja Pickering, az emberi fül tökéletes felvevő és erősítő berendezés. Nos, belefáradt a hangokba? Csodálatos. Én roppant nagyra voltam, hogy 24 magánhangzót tudok megkülönböztetni. De az ön 130 magánhangzója leterített, nem is hallom a különbséget. Gyakorlat dolog az egész. Én roppant nagyra voltam, hogy 24 magánhangzót tudok megkülönböztetni.
De az ön Szentséges ég, én vagyok leterített. Nem is hallom a különbséget. Rejtett mikrofon. Gyanútlan áldozatok számára. Mi az, Pierce-né? Egy nőszemély keresi a tanár urat. Nőszemély? Mit akar? Azt mondja, örülni fog, ha megtudja, miért jött. Közönséges nőszemély, annyit mondhatok. A tanár úr néha olyan furcsa vendégeket fogad. Aha, érdekes a kiejtésem? Borzalmas, kérem. Akkor vezesse be már is. Látja, ez kapóra jött. Beszéltetni fogjuk, és én azonnal rögzítem. Felvesszük fonográfra. Akárhányszor újra hallgathatja. Erre. Ez az a nő, tanár úr. Maga az? Nincs rá szükségem. Az ő tájszólásáról épp elég felvételem van. Nincs szüksége, magára elmehet. Na, szálljon csak le a magas lóról. Még nem tudhassa, miért jöttem. Nekem mondta neki, hogy taxival jöttem. Azt hiszi, érdekli Higgins tanár urat, hogy maga mi jött ide? Na tessék, hogy adja a bankot. Pedig az úr nem röstel órákat adni, nem bizony. Ha a pénzem nem elég jó, elmehetek máshová. Nem elég jó? Minek? Hát magának. Megmondtam, most már tudja. Azért jöttem, hogy leckét vegyek. Megfizetek érte, nem kérem ingyér. Nacsa. Mondja, Pickering, leültessük ezt a madáriesztőt, vagy kidobjuk az ablakon? Mi az, hogy madáriesztő? Fizetek én, mint akármelyik urinő. De hát mit akar tulajdonképpen? Bótos kisasszony akarok lenni egy virágosnál. Nem akarok hóttig az utcán mászkálni. De nem kellek sehonnan, nem tudok finoman beszélni. Ő azt mondta, meg tud tanítani. Itt vagyok, megfizetem rendesen, nem akarok én potyázni. Mit piszkol, mint valami kapcarongyot? Az órákért fizetni szoknak. Majd én is fizetek. Mennyit fizet? Na csak, hogy megszólalt. Sajdítottam én, hogy megörül, ha visszakap valamit a pénzből, amit tegnap oda vágott. Be volt csicsentve, mi? Üljön le. Na jó, ha csak úgy ajándékba akarta. Üljön le! Mi a neve? Eliza Doolittle. Foglaljon helyet, Doolittle kisasszony. Hát, ha komolyan tetszik mondani. Mennyit akar fizetni az órákért? Ne féljen, tudom, mi jár. Van nekem egy barátném. Francia órákat szok venni egy igazi franciától, óráját 18 penniével. De hát csak nem volna képe annyit kérni, mint a francia, hiszen maga nem is francia. 1 shillingnél többet nem adok. Ha tetszik, ha nem. Értem. Elfogadom. Tudja, Pickering, hogy ez az 1 shilling annyi, mint 60 font egy milliómostól? Soha ennél gavallérabb ajánlatot nem kaptam. 60 font? Sose kínáltam én magának 60 fontot. Csend legyen. Honnan vennék én 60 fontot? Maradjon már, senki sem nyúl a maga pénzére. Majd mindjárt a porolóhoz nyúlunk, ha sokat nyafog. Üljön le! Azt hihetné az ember, hogy maga az apám. Higgins, kíváncsi vagyok. Azzal dicsekedett, hogy olyan hercegnőt farag belőle, aki egy estéjen is megállja a helyét. Ha állja a szavát, azt mondom, maga a legnagyobb pedagógus a föld kerekén. Vállalok minden költséget, és fogadok, hogy nem sikerül. Fizetem az órát. Ó, jó ember a kapitány úr. Jöjjön. Köszönöm szépen, kapitány. Tessék, üljön le! Ennek rettentően nehéz ellenállni. Olyan elragadóan ordinári, és hátborzongatóan mocskos. Hogyan? Még hogy én mocskos volnék. Megmostam még a kezem is, mielőtt ide jöttem. Azért is hercegnőt faragok ebből a szörnyű trampliból. 6 hónap múlva, de ha jó a füle, 3 hónap múlva. És utána oda viszem el, ahová csak akarom. Még ma munkához látunk, gyerünk! Pierce-né, mosdassa meg és dobja a tűzre valamennyi rongyát, rendeljen ruhákat, addig tekerje csomagolópapírba. Maga nem is lehet úriember, ha ilyeneket beszél. Én tisztességes lány vagyok. Ismerem a maga fajtáját. Ebből a kültelki szemérmességből elég volt. Viselkedjen úgy, mint egy hercegnő. Vigye ki innen, Pierce-né, ha kell, verjen a ferekét. Azt már nem tudom, hol helyezzem el. Dugja a szemetes ládába. Nem szedhet csak úgy föl egy lányt, mint valami kavicsot a tengerparton. Miért nem? Hát, ha férjes az. Frász! Na látja, a kisasszony megválaszolta, frász. Hogyan kivenne el engem? Esküszöm, még be sem fejeztük a munkát, heverni fognak az utcán a hullák, annyian lövik főbe magukat maga miatt. Össze-vissza tetszik dumálni. Megyek is innen, igen, tanár, engem ne tanítson. Én vagyok bolond? Így is jó. Nem kellenek új ruhák, Pierce-né, dobja ki! Nem szabad ilyet mondani, tanár úr. Menjen haza az édesanyja. De nekem nincs is édesanyja. Na tessék, még annyira sincs. Ez a lány senki, és úgysem kell senkinek, csak nekem. De hát mi legyen vele? Fizetést adjunk neki? Tessék már észre térni, tanár úr. Nem értem, mi szüksége pénzre. Kostya ruhája meg lesz. Ha pénzt kap, csak elissza. Ne hazudozzon! Mindenki megmondhassa, sose piáltam. Nem vette észre, hogy a lánynak érzelmei is vannak? Nem hinném. Vannak érzelmei? Láthassa, hogy vannak.
Épp úgy, mint másnak. Látja, itt a bökkenő. Miféle bökkenő? Fejébe kell verni a grammatikát. Elég, ha megtanít úgy beszélni, mint egy boltos kisasszony. Ne beszéljünk mindig másról, tanár úr. Mi lesz vele, ha betetszett fejezni a tanítást? Mi lesz vele, ha ott hagyom a sárban? Az az ő dolga, nem a tanár Ha úré. befejeztem, visszapottyantom a sárba. Nincs magának szíve, nem törődik senkivel, csak magával. Nekem ebből elég volt, alá szolgálja. Röstelhetni magát, annyit mondok. Na, Eliza! Eliza! Várjon! Várjon már! Parancsol egy kis csokoládét? Honnan tudhassam én, mi van benne? Hallottam én már olyat, hogy a maguk fajták. Mi van, hogy ízlik, Eliza? Csak azért ettem meg, mert tudom, hogy finom lánynak nem illik köpni. Kap majd minden nap egy egész dobozzal. Csokoládén fog élni. Ide figyeljen, Eliza. Itt fog lakni 6 hónapig. Megtanul beszélni, és olyan gyönyörűen, mint egy boltos kisasszony. Ha jó lesz és mindenben engedelmeskedik, akkor lesz szép hálószobája. Ehet, amennyi magába fér. Kap pénzt, hogy csokoládét vegyen és taxin járjon. De ha lusta lesz és haszontalan, akkor a fás kamrában fog hálni a sváb bogarak közt, és Pierce-né seprőnyéllel fogja kiporolni. 6 hónap múlva elmegyünk a Buckingham palotába, agyhintóban, teljes díszben. De ha a király észreveszi, hogy nem született urinő, a gárdisták elviszik a taverba és leütik a fejét, intő példaképpen minden elvetemült virágáruslány számára. De ha a király nem vesz észre semmit, kap tőlem ajándékba 7 shilling 6 pennyt, és megkezdi karrierjét, mint boltos kisasszony. Ha visszautasítja az ajánlatom, akkor maga hálátlan gonosz lány. És magáért fog sírni minden angyal. Elégedett velem, Pickering? Elég nyíltan beszéltem, Pierce-né? Toloncolja a fürdőszobába. Maga csak egy nagy hóhányó. Ha nem akarok, nem maradok. Nem kívánkozok én a Buckingham palotába soha ebbe a büdös életbe. De a rendőrséggel se volt bajom, nem bizony, mert egy tisztességes lány. Megmostam még a kezem is, mielőtt ide jöttem. Azért is hercegnőt faragok ebből a szörnyű trampliból. Csak nem gondolja, hogy belevágtuk a karabival, azt már nem. Ja már, Eliza, hát nem akar tiszta lenni, csinos, illatos, mint egy urinő. A lelke se lehet tiszta, akinek a teste piszoktól ragad. Na, menjen be a szobájába és vecsen le mindent. Nem való. Bolond beszéd, gyermekem. Hát estetán nem vetközik le, mikor ágyba fekszik? Dehogy. Hát hova gondol? Halálra is fáznék. De a szoknyámat azt levetem. Ugyan már, Eliza. Legyen jó kislány. Vetkőzzön le és bújjon bele ebbe. Ha én azt tudom, milyen borzasztó tisztaság, sosem jövök. Jaj, hogy mivel vágtam én bele. Jaj! Ez akkor se való. Le. Azt nem lehet. Azt igazán nem lehet. Olyat már mégsem csinálok, kérem. Ne tessen ezt csinálni, mert segíteni fogok. Lépjen a kádba és nézze meg, elég melege a... Jaj, ne tessék bízni! Ne tessék már! Segítség! Megfulladok! Ne tessék! Élvezni a vizecskét. Segítség! Segítség! Jaj, nem szabad! Elég volt! Segítség! Meghalok! Jaj, a fülem! Jaj, a szemem! Jaj, meghalok! Higgins, engedjen meg egy katonás kérdést. Ha nőkről van szó, vajon ön megbízható embere? Látott már megbízható embert, ha nőkről van szó? Hogyne? Akárhányat. Mert én nem. Azt tapasztaltam... Hiszem vagyunk, tanár úr. Hogy mihelyt egy nő kapcsolatba kerül velem, féltékeny lesz, követelező, gyanakvó, valóságos istencsapás. Én megrögzött aglegény vagyok, és nyilván az is maradok. Kér kávét? Igen. Tudja, miről beszélek. Remélem egyetértünk abban, hogy nem szabad visszaélni a lány helyzetével. Erre céloz? Esküszöm, tabu lesz. Egy rakás amerikai milliómos lányt tanítottam beszélni. A világ legszebb nőit.
Én már be vagyok oltva. Mintha csupa fatuskó volna. Bocsánatot kérek. Csak épp egy szavam volna a tanár úrhoz. Tessék. Arra szeretném kérni, hogy válogassa meg a szavait a lány előtt. Én mindig megválogatom a szavaimat. Jaj, dehogy. Nekem édes mindegy, hisz én már megszoktam. De a lány előtt igazán nem volna szabad szitkozódni. Én szitkozódom? Soha a büdös életben. Na és most mit csinál? Tőlem nyugodtan káromkodhat, cifrázhatja. De van egy bizonyos szó, és nagyon kérem, hogy azt ne használja. A lány is mondta, amikor forrónak találta a vizet. Ugyanazzal a betűvel kezdődik, mint a kád. Kizár dolog, hogy valaha is kimondtam, néhány esetet kivéve, amikor nagyon izgatott voltam. Ne? Csak éppen ma reggel, tanár úr, 3-szor mondta a kávéra, a kuglófra és a késre. Az csak az alliteráció kedvéért érthető, nem? Van még valami? Van, tanár úr, ami a lány tisztálkodását meg a rendet illeti, nagyon résen kell lennünk. Hogyne, okvetlenül, nagyon helyes. Megkérhetem akkor, hogy ne jöjjön le többet reggelizni slafrokban. Vagy legalább ne használja szalvétának a slafrok ujját. Azon kívül ne tegye a forró tálaló edényeket a vadonattiszta abroszra. Remélem nem tetszett megsértődni. Dehogy teljesen igaza van, Pirszné. Van még valami? Nincs, tanár úr. De igazán nem adhatom a lányra a régi rongyait. Nem adhatnék rá egyet azokból a japán kimonokból, amiket keletről tetszett hozni. Nagyon helyes, adja rá, amelyik tetszik. Ez meg mi az ördög? Ezt ne égess el, eltesszük, mint ritkaságot. Tudja, barátom, ennek a nőnek a legfantasztikusabb téveszmei vannak rólam. Világéletemben szemérmes, félénk ember voltam. De Pirszné szentül hiszi, hogy én valami zsarnok, erőszakoskodó, basáskodó akarnok vagyok. Érti ezt, Pickering? Dehogy értem, Higgins. Látja, én sem. Ahogy megjósoltam, tanár úr, már kezdődnek a bajok. Egy szemetes ember van itt, Alfred Doolittle. Azt mondja, hogy itt van a lánya. És nekem nem tetszik ez az ember. Küldje be a gazembert. Hát, ha nem gazember. Persze, hogy az. Hiszedünk belőle valamit. A lányról? Dehogy a kiejtésére ez gondolom. az a Doolittle. Maga Higgins úr? Én vagyok, jó reggelt. Üljön le! Jó reggelt, főnök. Én kérem, igen nagy dologba gyűjtem. Hans Lois születő és az anyja Velszi, ha nem tévedek. Mit óhaj Doolittle? A lányomat, semmi más. Tetszik érteni? Örülök, hogy még nem halt ki szívéből a családi érzés. A lánya odafönt van. Tessék, mindjárt magával viheti. Hogy? Állja már, direktor úr, hát igazság ez? Mit tetszik gondolni? Igaz, hogy a lány az enyém? De most itt van. Mi közöm az egészhez? Hogy merészel idejönni és megzsarolni engem? Szánt szándékkal küldték. Dehogy! Egész banda bűnszövetkezet, így akarják kizsarolni az ember pénzét. Telefonálok a rendőrségre. Jaj, kértem én egy fityinget is. Ezt az urat kérdem. Szóltam én egy büdös szót is a pénzről. Hát akkor miért jött ide? Megmondom, kérem, mihely szóhoz jutok. Nincs is más kívánságom. Ez az egyetlen vágyam. Alig várom, hogy elmondhassam. Isten adta, szónoki véna van ebben a fickóban. Hallja, Pickering, hallja ezt az ősi ritmust. Nincs is más kívánságom. Ez az egyetlen vágyam. Alig várom, hogy elmondhassam. Ez benne a Velszi. Ha nem maga küldte, honnan tudta, hogy itt a lány? Hát onnét, hogy elküldött egy gyereket a motyóért. Miféle motyóért? Hát ez itt egy harmonika, egy némely képek, mindenféle gyöngyvacakok, meg egy madárkalicka. Hello. Azt üzente, hogy ruha semmi nem kő. Hát mit gondolhattam én ebből? Ezt úgy kérdem, mint apa, mit gondolhattam én ebből? Tehát meg akarja menteni attól, ami rosszabb a halálnál. A számból tetszett kivenni a szót? Pirszné. Ez itt Eliza apja, meg akarja menteni attól, ami rosszabb a halálnál. Adja át neki. Ugyan már, direktor úr. El, tanár úr, hogyan is vihetné el? Azt mondta, égessem el minden ruháját. No hát akkor. Csak nem viszem ki az utcára, anya szült mesztelenül lelkire venni. Hol a ruhája, amibe ide jött? Talán én égettem el? Vagy a nagysága? Hallgasson ide, maga meg én. Férfi emberek vagyunk, nem igaz? Aha, férfi emberek vagyunk. Pirszné jobb lesz, ha elmegy. Én is azt hiszem, tanár úr. Magája a szó, Doolittle. Köszönöm, uram. Megmondom a szemébe. Egész megszerettem a direktor. Igazán?
Hát a kedve van a lányhoz. Én nem akadékoskodok, mert velem könnyen megtetszik egyezni, kérem. Mert ami a női személyét illeti, igen rendes, gusztusos lány. De mint gyerek nem igen éri meg a kosztját se. De én tetszik tudni, csak az apai jogomhoz ragaszkodok. Tudom, hogy nem ingyen betetszik kívánni tőlem a lányt. Látom én, hogy a direktor úr is becsületes ember. Hát, mi az az 5 font magának, direktor úr? És mi én nékem, Eliza? Csak hogy Higgins tanár úr szándéka minden tekintetben tisztességes, Doolittle. Hát hogy ne volna, azt tudom én. Mert ha nem volna, az 50 pontot kérnék. Mit beszél maga gazember? Eladná a tulajdon lányát 50 fontért? Istenben, csak akárkinek én se adnám el, dehogy. De hát mit meg nem tennék egy olyan úr kedvére, mint a direktor úr? Nincs magában erkölcsi érzék. Nem vagyok abban a helyzetben, kérem. Az úrnak se volna, ha olyan rosszul állna, mint én. Nem akarok én rosszat, kérem. De ha az én Elizám jól jár, miért járjak rosszul én? Erkölcsileg nézve bűn egy fityinget is adni neki, mégis van a követelésében valami kíméletlen igazság. Ez az, direktor úr, én is azt mondom, az apai szív beszél belőle. Megírtam az avarát, de attól tartok nem volna helyes. Ne tessék már ezt mondani, nem így kell ezt nézni. Mert mi vagyok én, kérem, uraim? Azt kérdem, mi vagyok én, kérem? Halljuk, kicsoda? Hát csak amolyan lógó szegény ember, ez vagyok én, kérem. Tetszik tudni, mit jelent ez? De azt jelenti, kérem, hogy az embernek úton útfélen baja van az úri tisztességgel. Mert valahányszor úgy látszik, nekem is leesik valamicske, mindig azt vágják a fejemhez. Maga olyan lógós ember, maga menjen innen. Pedig nekem épp úgy kéne a segítség, mint a Szent Fazé közvegynek, aki egy halott férjért 6 különböző helyről húzza a segélyt. És nekem nem, hogy kevesebb kéne, hanem még több is kell. Én is eszek annyit, mint ők. Inni meg még többet is iszok. Maguk úri emberek, csak azt kérem maguktól, hogy semmi színház. Én is világosan beszélek. Nem adom az ártatlant. Lógós ember vagyok, és kész. És az is akarok maradni. Üljön le, Doolittle. Nem akarhatják, hogy kisemmizenek a lányunkból. Mert őtet én neveltem. Koctoltam. Én ruháztam orcán verítékével. Amíg megnőtt. Szép nagyra, hogy 2 úrnak is megakadt rajta a szeme. Igaz lelkükre sok érte az 5 font. Magukat kérdem, maguk döntsék el. Mi kering? Hé, meg kell adnunk az 5-öst. Hát, rosszul fogja felhasználni. Isten bizony nem, nagyságos úr. Nem akarok ráülni, nem akarok én kamatot szedni. Hétfőre ebből egy garas sem marad. Csinálunk egy jó kis murit. A mamával. Ennek nem lehet ellenállni. Adjunk neki 10. Azt már nem, direktor úr. 10 font az már komoly dolog, azzal már nem lehet viccelni. Lőttek a boldogságomnak. Tessék csak annyit adni, amennyit kértem. Se többet, se kevesebbet. Bizonyos, hogy nem fogad el 10? Most nem, direktor úr. Holnap is lesz nap. Köszönöm szépen. Köszönöm, direktor úr! Bocsánat, kisasszony. Mi a franc? Már saját lányát se ismeri meg? A fennébe hisz ez Eliza. Milyen puccos lett, hogy kimosdatták. Becsületemre válik, igaz, direktor úr? Hamar beletanult a Schneidig modorba. Én tisztességes lány vagyok. Nem tanulok bele semmi Schneidig modorba. Ha még egyszer elmondja, hogy tisztességes lány, a papája már viszi. Maguk nem ismerik az öreget, csak azért jött, hogy megvágja magukat, az jól beszopjon. Hát mi másra kéne a pénz? Hogy a templomi persejbe hajigálja? Nem mer pofázni, mert jó meghirigellek. Ha meghallom, hogy az urakkal is pofázni mersz, nagy bajba kerülsz. Érted? Vannak még atyai intelmei, mielőtt elköszön óhatja áldását adni rá? Azt már nem, direktor úr. Hát csak nem ettem messzet, hogy mindenre kitanítsam. Azt akarja, hogy tisztességet tanuljon, csak elő a nadrágszíjat. Attól tanulni fog. Na, minden jót! Mint álom.
mint beszéd. Most mondja utánam. É. Az ég, ha kék. Az ég, ha kék. Azért az, mert száraz a lég. Azért az, mert száraz a lég. Az ég, ha kék, azért az, mert száraz a lég. Az ég, ha kék, azért az, mert száraz a lég. Látja itt ezt a 3 üveggolyót? Igen. Vegye be őket a szájába. Gyerünk! 1, 2, 3. Ne jegye meg, csak beszédgyakorlat. És most szép lassan mondja utánam. Az ismeretlen eredetű árapálya keleti szigetekről lassan átterjed a nyugati szigetekre. Az ismeretlen eredetű árapálya keleti szigetekről... A francba lenyeltem egyet. Semmi baj, van még bőven. Az ismeretlen eredetű árapálya keleti szigetekről lassan átterjed a nyugati szigetekre. Hampshire, Hereford, Hartford. Hampshire, Hereford. A francokat ez ugrál. Persze, hogy ugrál. Valahányszor a hát jól ejti. Próbálja meg újra. Hampshire-ban, Herefordban, Hartfordban a hurikán hihetetlenül heves. Hampshire-ben, Herefordban, Hartfordban a hurikán hihetetlenül... Hihetetlenül. Hihe. Hogyan érzi magát? Rossz. Gyerünk, Eliza, szedje össze magát, hadd hallom még egyszer. Ez még nem jó, Eliza. Nem is rossz. Össze kell eresztenünk valakivel. Hát tudja. Tudom már. Az anyámmal. Henry, Szervusz, mama. mit keresel te ma itt? Fogadónapomban. Ilyenkor nem szabad idejönni. Csodába is. Henry, azonnal menj Nem, haza. most fontos ügyben jöttem, felszedtem egy lányt. Úgy érted, téged szedett fel egy lány? Nem, szó sincs róla, ez nem nő. Milyen kár. Téged a 45-ön aluli nők mind hidegen hagynak. Nem érek rá fiatal nőkkel vesződni. Különben is mind buták. Tudod, mit tennél, fiam, ha csak ugyan szeretnél? Tudom, megházasodnám. Nem. Abba hagynád a járkálást. És kivennéd a kezedet a zsebedből. Ne ülj arra az asztalra, összetöröd. Gyere, mesélj arról a lányról. Hallgass ide, ma délután meglátogat. Nem emlékszem, hogy meghívtam volna. Ha ismernéd, nem is hívtad volna meg. Csak ugyan? Miért nem? Közönséges virágárus lány, az utcasarkon szedtem fel. És meghívtad ide? Ne félj, mama, megtanítottam beszélni. 2 témában járatos, az időjárásban és az egészségben. Szép időnk van, hogy érzi magát. Hál' Istennek, ez elég is. Hát, elég is. Meg nem is. Mit akarsz ezzel mondani? Tudod, mama, a kiejtését rendbe hoztam. De nem csak az a kérdés, hogy ejti ki, hanem hogy milyen szavakat ejt ki. Einsford Hillné ő nagysága és Hill kisasszony. Szent Isten. Mennyire örülök, hogy eljöttek. Üdvözlöm. Freddy? Asszonyom. Ismerik a fiamat? A fiamat? Henryt. Hill kisasszony? Örvendek. Hillné ő nagysága. Örvendek. Hill úr. Köszönöm. Na hát, a híres fia? Már olyan régen meg szerettem volna ismerkedni önnel. Magát már láttam valahol, de fogalmam sincs róla, hol. Persze nem fontos. Üljön le. Mama, én csak azt akarom Sajnos, mondani, kedveseim, az én híres fiamnak fogalma sincs a jó modorról. Nézzék Ó, el. semmi baj. Istenért, Henry. Jó estét, asszonyom. Beechwood tiszteletes és neje. Jó estét. Tiszteletes úr. Megmondta már, hogy miért jöttünk? Félbeszakítottak az ördögvinnél. Talán nem jókor jött? Dehogy nem. Ördögbe is 2 vagy 3 emberre van szükségük, mindegy, hogy ki, maguk is megteszik, üljön le. Bocsássanak meg. Pickering ezredes. Henry? Mit csinál maga a kalapommal? Pickering ezredes, meg kell tudnom tulajdonképpen mi a helyzet a Wimpole utcában. Ez a lány cseléd, vagy ha nem az, akkor ki? Nagy és neje.
Drága asszonyom, én mindent elmondok önnek. Ez az egész úgy rendkívül... Maga ez most egész pályafutásom legérdekesebb kísérlete. Ez a lány betölti az egész életünket. Igaz, Pickering? Elizáról beszélünk. Elizát tanítsuk. Elizát öltöztek. Fantasztikusan jó füle van, egyszerűen csodálatos. Akár egy sapag életemben nem lehetne még ekkora örömet a munkában. Reggeltől estig lefoglal. Nem tudok másra gondolni. Órákon keresztül töltöm a fejét, és úgy látom, sohasem fárad el a szerencsétlen. Jó a füle, ez a lényeg. Zseniális. Hogyne. Most, hogy megmagyaráztad minden. Júlit, kisasszony. Jó estét kívánok, Mrs. Higgins. A professzor úr bátorított fel, hogy eljöjjek. Jól tette, kedvesem. Örülök, hogy megismerhettem. Pickering ezredes úr, ha nem tévedek. Jó estét, kisasszony. Professzor úr, jó estét. Maradjon az időjárásnál. Mrs. Hill, Doolittle kisasszony. Úgy rémlik, már találkoztunk valahol, emlékszem a személyre. Ó, nagyon örvendek. Az ördögbe is tudom a lányom, már. Clyde. Covent Garden. Nagyon örvendek. Covent Garden. A fiam, Freddy. Nagyon örülök. Egész bizonyos, hogy volt más szerencsénk. Mit gondolnak, fog esni? Az ég, ha kék, nem igaz? Azért az, mert száraz a lég. Kék, lég. Milyen igaz, kisasszony? Viszont... Hampshire-ban, Herefordban és Hartfordban a hurrikán hihetetlenül ritka. Nem igaz? Nagyon igaz, kisasszony. Hát ez csuda jó. Hogyan mi lelte, fiatalember? Fogadni mernék, hogy jól mondtam. Igen, hogyne. Bocsásson meg. Remélem, az idő nem fordul hűvösebbre. Az influenza olyan rohamosan terjed, tavaszonként az egész családunk megkapja. A nagynéném influenzában halt meg. Legalábbis azt mondják. Bár én a fejemet teszem rá, hogy a gonosz vénasszonyt megnyugasztották. Megnyugasztották? Meg hát, ön talán nem hiszi? Már miért halt volna meg influenzában, amikor tavaly előtt torokgyíkja volt, akkor is talpra állt? Talán a nényének nem torokgyíkja volt. De mert tudják... Ó, igen, láttam én is a saját szememmel. Már egészen belekékült a szerencsétlen. Már mindenki azt hitte, hogy kampec, de akkor az én apám egy nagy pohár pálinkát nyugatott le a torkán, és attól úgy magához tért, hogy majd a poharat is lenyelte. Istenem! Ó, hogyne! Hogy is patkolt volna el egy olyan hatlóerős asszony, mint ő? Egy vacak kis influenzában. Aha. És mit gondol, hová lett az új szalmakalapja, amit nekem kellett volna örökölni? Nos? Hová? Hát valaki megfújta. Hát én azt mondom, aki a kalapot megfújta, az nyúvasztotta meg az öregasszonyt. Megnyúvasztotta? Megmondaná nekünk? Semmi, az új társalgási tónus. De ön csak nem hiszi komolyan, hogy szegény nagynényét meggyilkolták. Még hogy nem hiszem. Azok, akikkel lakott,
Egy kalaptűért is megölték volna, nemhogy egy kalapért. Egyébként az édesapjától sem volt helyes, hogy szeszes italt öntött le a nagynénye torkán. Meg is ölhette volna. Ugyan, dehogy. Úgy szopta a kisüstit, mint az anyatejet. No meg, az apám olyan nagy piás volt maga is, hogy igazán tudhatta, mire jó a pálinka. Szörnyű kereszt lehetett maga. Francokat! Nem ártott annak egy fikarcnyit sem. És mindig sokkal kezesebb is volt, ha egy-két decit leöntött. Mikor nem keresett, az anyám adott neki néhány pennit, és azzal küldte el. Aztán jó kedvűen gyere nekem haza. Tudják, sok asszony van, aki itatja az urát, hogy ki lehessen vele bírni. Bűbájos. Ha józanok, kiállhatatlanok, de nekem elhihetik, egy-két kupica csodát tesz. Maga meg mit röhög, ha szabad tudni? Az új társalgási tónuson remekül csinálja. De ha csak ugyan remekül csinálom, szabad tudnom, mi a fenén röhög? Valamit talán rosszul mondtam? Nem, dehogy. Hát, hála a magasságos égnek, én ugyanis mindig is azt mondtam, hogy... Nos, sajnos mennem kell. Viszont látásra, asszonyom. Nagyon örvendek, hogy itt lehettem. Viszont látásra. Viszont látásra, tiszteletes úr. Viszont látásra, Pickering edvedes. Viszont látásra. Viszont látásra mindenki. Bocsásson meg, Doolittle kisasszony, ha volna kedve a parkon átsétálni, én nagyon szívesen... Sétálni? Franc nyavaját, én taxin megyek. Hiába is próbálnám. Én ugyan soha életemben nem fogom megszokni az új tónust. Jobb is, ha nem. Senkire nézve sem kötelező. Mondhat, amit akar, én akkor is szégyeltem magam. Nem lett volna szabad odavinnie. Talán kissé korai volt, majd helyrehozzuk. Nézzen szembe a tényekkel. Nincs értelme, Higgins. Gondoljon a szegény lányra is. Hagyjuk abba az egészet. Ostobaság. Azt mondtam, egy csatorna töltelékből hercegnőt csinálok, tehát hercegnőt csinálok belőle. Tessék, látja ezt? Meghívás az aragóniai nagykövetségre. Magammal viszem Elizát. Megbolond. Higgy el, Pickering, ez a lány bármire képes. Eliza! Eliza! Elég a nyivákolásból. Szeretne még egy lehetőséget? Akar dolgozni? Igen. Ez az. Nem. Még egyszer. Köszönöm jól. Rossz, már vagy 500-szor megmondtam. Megbolondulok. Ugyan már, Higgins, legyen észnél. Na, még egyszer. Jól. Rossz. Freddy Hill vagyok, és Doolittle kisasszony keresem. Egy pillanat. Köszönöm. Dobja ki! Ide figyeljen, Eliza. A kisasszony nem ér rá. Doolittle kisasszony. Bocsi, valahogy így csinál. Újra itt van. Dobja ki. Gyerünk, csináljuk együtt. 1, 2, 3. Sokkal. Jól figyeljen, Eliza. Nagyon örülök, hogy eljöhettem. Nagyon örülök, hogy eljöhettem. Nem. Figyeljen csak. Nagyon örülök, hogy eljöhettem önhöz. Freddy Hill vagyok, és azt szeretném... Igen, tudom. Újra itt van. Nem ér rá, uram. Szabad, Doolittle kisasszony. Keljen fel, mi lesz? A legnagyobb örömmel. A legnagyobb örömmel. Teljes, jöjjön. 1, 2, H, 1, 2, H, 1, 2, H, 1, 2, 1, 2, H, 1, 2, H, 1, 2, H. Ennek egyáltalán nincs ritmus érzéke. Jöjjön, Pickering, megmutatjuk. 1, 2, H, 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 1, 2. Most már érti? Próbáljuk újra. Egy úri hölgynek tudnia kell szürcsölés nélkül levest enni.
Ébredjen, Eliza! Hogy szólítja a nagykövetet? Excellenciás úrnak. Úgy van. Most képzelje el, hogy egy érsek előtt áll. Hogyan szólítja meg? Őszentsége. Dehogy, érsek, nem a pápa. Méltóságod. Nem. Kegyelmes úr. Igen. Nagykövet? Excellenciás úr. És az érsek? Kegyelmes úr. A királynő? Felség. Egy nagy herceg? Hajnali 3 óra van, tanár úr. Na és aztán? Gyerünk, Eliza, kezdjük előről az egészet. Egy nagykövet? Excellenciás úr. Egy érsek? Kegyelmes úr. A királynő? Felség. Egy nagy herceg? Méltóságos. Egy bíboros? Nem tudom. Gyerünk, Eliza! Nem tudom. Az Istenért hajnali 4:30 van, tanár úr. És most kezdjük előről az egész listát. Nem bírom, igazán nem bírom. Én is bírom, pedig majd széthasad a fejem. Maga is bírom. Nem bírom, nekem is fáj a fejem. Akkor tegye a saját fejére. Gyerünk! Egy nagykövet. Excellenciás úr! Ugyan már itt is legyen észnél. Pickering, én mindig észnél vagyok. Jól van, Pickering, itt az idő. Jöhetnek a szabók, fodrászok, kozmetikusok, manikűrösök és a hozzájuk hasonlók. Ki látott már ilyesmit? Hát, én már tudom. Kamélia. Nos, tessék? Nem. Dehogy nem. Ott lejött az iszap. Készen van már? Majdnem. Ideges? Ajaj, és maga? Egy kicsit se. Egy cseppet sem. Maestro! Ugye emlékszik rám? Nem, hol találkoztunk? Hiszen a tanítványa vagyok, az első tanítványa, a legjobb tanítványa, híresítettem egész Európában. Nem emlékszik rám? Ön tanított fonetikára. Nepomuk professzor vagyok, hiszen Ugyan maga tudja... Nepomuk, miért nem vágatja le a haját? Ha levágatom a hajam, többé nem vesznek észre. Nekem nincs ilyen homlokom, ilyen határozott állam, mint amilyen önnek van, igaz? És mondja, mit keres itt a hájfejűek? Nélkülem nem rendeznek nemzetközi estélyeket. Maga bárkiről meg tudja állapítani, hová való Londonban. Én pedig azt, hogy Európa melyik részéről jött. Bocsásson meg, uram, szükség van erre. A kegyelmes úr nem érti meg a görög urat. Csak ugyan már is megyek. Ez a görög diplomata úgy tesz, mintha egy szót se beszélne, vagy értene angolul. Engem hiába próbál becsapni. Hát utalőm, ami ő. Ez a Nepomuk csak ugyan szakértő. Legjobb tanítványom. De Isten óvja a mestert, aki tanítványai ítélnek. Ha megismeri Elizát, végünk. Hagyjuk a fogadást, menjünk haza. Hogyan már egy idióta miatt? Nos, Eliza, kezdődik a tánc. Készen van? Igen. Menj! Kedvesem, micsoda öröm, hogy összetalálkoztunk. Ha ez a pasas leleplez, meg fog zsarolni bennünk. Csak azt próbálja meg.
Üdvözlöm, Pickering. Méltóságos asszony. Bemutatom önnek Doolittle kisasszony. Nagyon örvendek. Nagyon örülök, hogy eljöhettem önhöz. Kedves, hogy ezt mondja. Jó estét. Jó estét, professzor úr. Árulj el nekem, ki ez az elragadó teremtés? Talán a rokona? Nem a rokonom, nem. Tudja, olyan zárkózottnak látszik, olyan távolinak, mintha idegen volna. Tulajdonképpen az, persze nem szó szerint. Tudja, én megtanultam valamit az angolokról, méltóságos asszony, Igen, én is roppant szívesen figyelem az angolokat. Jöjjön, kedves, tartson velünk maga is. Maga is jöjjön, George. Ja, Istenem! Szegény örökké az angolokról fecseg, és soha sincs igaz, amit egyetlen nagykövetnek sem. Nézze csak, hogy jön Lady Malcolm, és egész kertet visel a fején. Ma estére vetétársakat. Úgy mutatkozott be, mint az ön tanítványa. Mi a véleménye róla? 2 hét alatt megtanul egy nyelvet, tud már egy tucatot. A butaság biztos jel. Kegyelmes asszonyom, érdekli ez a Doolittle kisasszony? Igen. Próbálja meg kideríteni, hogy kicsoda. Igenis. Egészen úgy érzem magam, mint Noé a bárkáján a berakodásnál. Minden állatból 2 van. Pickering ezredes. Mesélje még nekem a görög diplomata barátjáról. Még hogy diplomata, az egy Clerkenwelli órás fia. Olyan rémesen beszél angolul, hogy egy szót sem mer kiejteni, mert attól fél, hogy elárulja magát. Egyelőre nem leplezem le, de később majd megfizet érte. A csalásért valamennyien megfizetnek. Drága professzor úr, nagyon nagy örömet szerezne nekem, ha bemutatna engem ennek a Doolittle kisasszonynak. Nem mutatom be, nem látja, hogy a hercegnővel beszél. Higgins professzor! Alig vártam, hogy megismerhessem. Isabel vagyok a Szántól. Én meg Perfid a Globe-tól. Milyen rendkívüli emberek jönnek egy estére manapság. Valóban, asszonyom. Ezredes úr, sajnos az előbb félbeszakítottak. Megkérhetném, hogy mutasson be Doolittle kisasszonynak. Ja, igen. Emlékszik, amikor beszédet mondott az Egyesület? Igen, bocsásson meg. Szálljon ránk egy percet, Higgins professzor. Muszáj beszélnünk önnel, tanár úr. Örvendek. Hallgatni kell. Milyen igaza van, ezredes úr. A humorérzéke tökéletes, Doolittle kisasszony. Megengedi? Elnézést, nagyon örülök. Csak Professzor még egy úr, kérdésre válaszol. mindent megtudtam a kisasszonyról, kegyelmes asszony. Tudja ki ő? Fáradjunk el a könyvtárba. Igen, bocsásson meg. Csak azt akartam, hogy... Képzelheti, mennyire meglepő. Tudja, mi történt? Nem bájos. Doolittle kisasszony. Remélem, ami Elizánk okosan viselkedett, és Nepomuk nem jött rá semmire. Ugyan Pickering vége a játéknak, mindent megtudott róla. Nézze, Pickering, mi történik? Ki lehet ez? Fogalmam sincs róla. A fiam megtiszteltetésnek érezné, ha táncolhatna önnel. Megengedik is azt?
Nepomuk elárul minket a nagykövetnek, remek botrány lesz. Semmiért el nem mulasztanám. Jöjjön, Nepomuk, mindent el kell mondani. Szó sem lehet róla. Mindent el kell mondani. amit Nem, tudjuk, de hogy ez az kis én asszony. titkom. De a kegyelmes asszonynak elárulom, neki joga van tudnia, ki ez a Dolittle kisasszony. Ki vele, Nepomuk? A kisasszony? Filmsztár. Jaj, dehogy. A kisasszony csaló. Csaló? Csaló? Igenis az, engem nem szed rá. Kizár dolog, hogy Dolittle-nek hívják. Miért? Igen egyszerű, a Dolittle angol név, ez a lány pedig nem angol. Aha. Tökéletes az angol kiejtés. Túlságosan is az. Tud mutatni egyetlen született angolt is, aki tökéletesen beszél angolul, dehogy. Az angolok nem tudják saját nyelvüket, csak a külföldiek beszélnek hibátlanul, akiket megtanítottak rá, igaz? Ebben van igazság. De ha ez a lány nem angol, akkor miféle? Hát magyar. Magyar és királyi vér. Ahogyan én is magyar vagyok, szintén királyi vérből. Meg is szólította a magyar. Meg, de nagyon okosan viselkedett. Azt felelte, kérem, beszéljen angolul, franciául nem tudok. Én velem akarta, elhitette, hogy nem tudja megkülönböztetni a franciát a magyartól. Nagyon jól érti mind a kettőt. És hogy királyi vér, erre hogyan jött rá? Az ösztön, maestro, az ösztön. Egyedül a szkíta fajok sajátja, ez az isteni méltóság. Ez a fenköl tekintetet, a sudár termet, ez a bűvös szépség, ez a lány, valódi hercegnő. Igen, hercegnő. Igen, most már tudom, hogy ki ez. Kicsoda? Igen, nézze csak a profilját, pontosan olyan, mint a hercegé. Mit szól ehhez, professzor úr? Hogy én? Közönséges proli lány, csatorna töltelék. Foglalkozására nézve virágárus lány. Maestro! Ön valóságos megszállottja a zsargonkutatásnak. Az ön számára a londoni alvilágon túl vége a világnak. Ez a lány kétségtelenül igazi Hercegnő. Legyen, ahogy akarja. Maestro. Nem akarok vitatkozni. Zárdra kapott pikma, már nem megyünk el többet. Helyes! Pirszné is lefekhet, ugye? Ma már nem akarunk semmit. Nem. Kikapunk Pirsznétől, ha szanaszét hagyjuk. Majd összeszedi, azt fogja hinni, részegek voltunk. Azok is vagyunk, egy kicsit. Jött valami posta? Nem néztem. Micsoda este volt. Ennyi tökkel ütött egy rakáson. Hol a nyavajába lehet a papucsom? Megnyerted a fogadást. Eliza kiállta a próbát. Eleinte érdekes volt, aztán torkig voltam az egészen. Hülye ötlet volt, halálunalom. Ugyanaz estéig veszettül izgalmas. Az első 3 perc. De amikor láttam, hogy úgy megy, mint a karikacsapás, többé nem érdekelt. Nekem nem kell több mesterséges hercegnő. Na csak, hiszen itt van. Meg kell mondanom, hogy Eliza nagyszerűen csinálta. Egy valódi dáma nem is lehet ilyen többé. Ezek még a saját mesterségükhöz sem értenek. Az a fő, hogy túl vagyunk rajta, és végre nem kell, a holnaptól rettegnem. Megyek lefeküdni, büszke lehetsz a diadalodra. Az is vagyok. Jó ét. Jó ét, jó ét. Jó éjszakát, Eliza. Olcs el a villanyt, Eliza, és mondja meg Pirszének, hogy reggel nem kell kávé, teát iszom.
A fenébe tettem a papucsomat. Itt a papucsa, tessék! Nyelje le a papucsát! Remélem, hogy felfordult tőle! Mi az? Valami baja van? Dehogy, semmi bajom magával. Megnyertem magának a fogadást. Magának persze, csak ez kellett. Én persze egy cseppet sem számítok. Maga nyerte meg a fogadást? Maga pöffeckedő béka, én nyertem meg! Miért vágta hozzám a papucsomat? Össze akartam hasogatni a képét. Meg tudnám folytani maga önző állat. Miért nem hagyott a sájban, ahol talált? A csatornában. Hálát ad az Istennek, hogy túl van az egészen, és vissza őket a mocsokba, ugye? Lám, ideges a kisnő, igaz? Ideges. Azt már nem veszek mostra, húzzam a körmét, üljön le, és maradjon csöndben. Mi lesz most velem? Mi lesz most velem? Honnan tudja, mi lesz magával? Mit számít, hogy mi lesz magával? Magának nem számít, nem törődik velem. Magától akár meg is halhatnék. Magának az a két ronda papucs is fontosabb, mint én. Ronda papucs? Ronda! Ronda. Persze mindegy. Most már úgyis mindegy. Árulja el, talán rosszul bántunk magával? Nem. Talán megbántotta valaki? Pickering ezredes Pierce-né, vagy a cselédek? Nem. Azt sem mondhatja, hogy én bántam rosszul magával. Na, ennek igazán örülök. Bizonyára kimerítette ez a nehéz nap. Tessék, egyen csokoládé. Nem. Nem? Nem. Köszönöm. Most már mindenen túl vagyunk. Nincs miért fájjon a feje. Nem. Magának már nincs miért fájjon a feje. Úristen, bárcsak meghalhatnék. Miért? Az Isten szerelmére miért? Hallgasson rám, Eliza. Ez az egész kétségbeesés tisztára szubjektív. Ezt én nem értem. Ehhez én buta vagyok. Úgy értem, képzelődés. Rossz hangulat, semmi más. Senki sem bántotta, nincs semmi baj. Lefekszik, ahogy jó kislányhoz illik, és kialussza. Imádkozzon egy kicsit, sírjon egy kicsit. És meglátja, megnyugszik. A maga imádságát már hallottam. Hála Istennek, túl vagyunk rajta. Maga talán nem örül, hogy túl vagyunk rajta? Végre szabad, azt teheti, amit akar. Mire vagyok én most jó? Mire nevelt maga engem? Hová mehetek? Mihez foghatok? Mi lesz most én belőle? Fölösleges ezen töprengenie. Bizonyára könnyen elhelyezkedik. Bár én nem is gondoltam rá, hogy el kellene mennie. Férjhez is mehetne. Maga igazán nem csúnya. Néha egész jól esik magára nézni. Persze nem most, amikor bőg és olyan ádászképet vág. Mikor nincs semmi baj, azt lehet mondani, hogy egészen vonzó. Már tudnilik a házasodók szemében. Feküdjön le és aludja ki magát. Aztán keljen fel és nézzen a tükörbe. Mindjárt megjön az önbizalma. Azt hiszem, az anyám találna is alkalmas jelöltet. Mi a körút sarkán már túl voltunk ezen. Mit mond? Virágot azt árultam, de saját magamat nem. Most, hogy urinőt faragott belőlem, csak erre vagyok alkalmas. Inkább hagyott volna ott, ahol voltam. Ha a fiatalember nem tetszik, nem kell hozzá menni. Mi más tehetnék? Akármi. Na és a régi terve, a virágüzlet. Pickering vehetne magának egyet, rengeteg pénze van. Ugyan már minden rendben lesz. Lefekszem, borzasztóan álmos vagyok. Várjunk csak, miért is jöttem vissza? Elfelejtettem. A papucsáért. Ja, igen, persze. Azt vágta hozzám. Mielőtt még elmenne, uram. Tessék. Enyémek a ruháim, vagy Pickering ezredesé?
Mi a fenét csinálna velük Pickering? Félreteheti a következő lánynak, akivel kísérleteznek. Maga így gondolkozik rólunk? Erről többé nem akarok beszélni. Csak azt akarom tudni, hogy mi az enyém és mi nem. A ruháimat elégették. Na és aztán? Nincs jobb dolga, mint hogy ezen morfondírozza? Tudni akarom, hogy mit vihetek magammal. Nem akarom, hogy lopással vádoljanak. Lopással? Ezt nem lett volna szabad mondania. Elárult, hogy nincsenek érzései. Sajnálom. Én közönséges, tanulatlan lány vagyok. És a magamfajtának jó vigyázni. Mert maguk és én közöttem nem lehet szó érzésekről. Nagyon kérem, mondja meg, hogy mi az enyém és mi nem. Tőlem fölpakolhatja az egész istenverte házat. A kölcsönzött ékszereket kivéve. Meg van elégedve? Megálljon, kérem. Lesz szíves ezeket magával vinni. El kell zárnia őket. Mert ha lába kél, még rajtam keresnék. Jó, adja ide. Ha ez az enyém volna, és nem az ékszerészé, a hálátlan száját tömném be vele. Ez a gyűrű... Nem az ékszerészé. Ezt maga vette nekem Brightonban. Már nincs szükségem rá. Ne üssön meg! Ne üssen meg, gyalázatos teremtés! Ilyet tételez fel róla, maga ütött meg engem. A szívem közepébe szúrt. Hála Istennek, örülök! Örülök! Így legalább egy keveset visszaadtam. Elvesztettem az önuralmamat. Ilyesmi még soha nem történt velem. Jobb, ha ma este nem szólok többet. Lefekszem. Jól tenné, ha Pierce-nének írna egy pár sort a kávéról, mert én nem fogok neki szólni. A fene egye meg Pierce-nét, a fene egye meg a kávét, a fene egye meg magát és a hülye fejemet, hogy verejtékes munkával szerzett tudásomat, sok drága erőmet és türelmemet elpazaroltam egy szívtelen bestiára. Hát maga mit keres itt? Hát semmit. Csak tudja, itt virasztok majd minden éjjel. Ez az egyetlen hely, ahol igazán boldog vagyok. Ne nevessen ki Doolittle kisasszony. Ne szólítson kisasszonynak. Elég nekem annyi, hogy Eliza. Hová megy Eliza? A hajóhoz. És miért? Hogy beleugorjak. Hogy beleugorjon? Miért? Freddy! Ugye maga nem tart szívtelen bestiának, ugye nem? Dehogy, drágám. Hogy jutott ilyesmi az eszébe? Hiszen maga a legaranyosabb és a legédesebb. Ejje. Ez itt nem Párizs. Nem. Bocsánat, biztos úr. Eliza! Eliza! Szabad megcsókolnom. Ugyan miért ne? Miért ne csókolhatna meg valaki? Miért ne szerethetne engem is valaki? Csókoljon meg! Csókoljon meg újra! Boldogan. Ennyi már, mi ez itt? Molesztálja a hölgyet? Dehogy, biztos úr, dehogy. Na, 1-2, futólépés. Futólépés. Dögöljek meg, ha ez nem. Ne tessen haragudni. Vegyen virágot egy szegény lánytól.
fontos. Tanár úr, itt a kávéja. Nem mondta Eliza, hogy teát kérek? Nem mondott ő semmit, kérem. Elment. Elment? Azt mondtam, elment, és pontosan így is értettem. Pilsné! Hol a fenébe van a noteszom? Fejből semmit se tudok. Eliza tudná? De nincs itt, a fene vigye el! Hát keresse meg, a fene vigye el. Mit mond az ostoba felügyelő? Ajánlott jutalmat? Mi? Szóval nem segíthet nekünk? Mi az ördögre való a rendőrség? Úgy beszélt, mintha valami tisztességtelen dologgal gyanúsítana. Engem nem érdekel, mi lesz vele. Hova az ördögbe tűnhetett el? Látták Eliza Dulit? Nem. Mama, ha tudnád, micsoda história. Jó reggelt, édesfiam. Mi történt? Eliza megszökött. Jó reggelt, Pikeringet. Asszonyom? Eliza megszökött. Most mi lesz? Attól tartok, bele kell nyugodnod. A lány teljes joggal mehet, ahová kedve tart. És ha valami baj esett? Ha nem engedhetjük el, mit csináljunk? Olyan éretlenek vagytok mindketten, mint két kölyök. Megijesztettétek szegény lány. Megijesztettem. Nem is beszéltem bele. Hát mit tettél, miután lefeküdtem? Én semmit, ő viszont annál többet hozzám vágta a papucsomat. Alig, hogy betettem a lábam a szobába, bum, pofámba vágta a saját papucsomat. És iszonyatos dolgokat mondott nekem. Nem mondhatnám, hogy meglep. Azt akarjátok mondani, hogy miután annyit dolgozott, és úgy viselkedett, mint egy igazi hercegnő, egyetlen hibát sem vétve, ti ketten csak üldögéltetek, és hozzá sem szóltatok? Hát tudod, nem tartottunk beszédet, ha erre gondolsz. Nem köszöntétek meg neki? Nem dicsértétek? Ünnepeltétek? Nem csoda, ha hozzád vágta a papucsod. Én a piszkavasot vágtam volna a fejedhez. Egy úr keresi a tanár urat nagyon fontos ügyben. Most senkinek sem érek rá. A Wimpole utcából küldték. Ki az? Valami Doolittle. Doolittle? A szemetes? Szemetes? Dehogy, uram. Ez egy úriember. Küldje be! Ez talán valami rokona lehet, akiről nem is tudunk. Lehet, hogy Eliza nála van. Előkelő rokonság. Most megtudunk valamit. Doolittle! Mi az ördög bújt magába? Higgins, hát tessék, látja ezt, ez a maga műve. Mi az én művem? Ez a cilinder, meg ez a zsakett. Jó reggel, Doolittle úr, fáradjon bejebb. Köszönöm, asszonyom. Halljam, mit művelt magával a fiam? Tönkretette a boldogságomat. Gúzsba kötött, megvette ezzel a középosztályos tisztességgel. Maga félrebeszél, egyszer adtam magának 5 fontot. Aztán még egyszer beszéltünk, ami fél koronámba került, azóta színét se láttam. Félrebeszélek? Részeg vagyok? Egyre feleljen. Igaz vagy nem igaz, hogy levelet írt egy amerikainak, mondván, hogy jelenleg Angliában a legeredetibb moralista, Alfred Doolittle. Egy közönséges szemetes? Ezra Vanna Fellerről beszél? Ja, igen, emlékszem, csak ostoba vicc volt. Ó, magának csak ostoba vicc volt. Hát igen, ezzel húztak be engem a csőbe. Adjunk annak az embernek lehetőséget. Hadd lássa a világ, hogy az amerikaiak megbecsülik az érdemet a legalsóbb néposztályokban is. Nem úgy, mint az angolok. Ezt írta a rohadt végrendeletébe, amiben évi 3000 fontot hagyott rám. Azzal a kikötéssel, hogy évente 6 előadást tartsak a Reformligába. Abba a Reformligába, amit ő alapított. Hiszen ezzel biztosítva van Eliza jövője. Most ön gondoskodhat felőle. Most én gondoskodhatok mindenkiről évi 3000-ből. Nem gondoskodik róla, a lány már nem az övé. 5 fontot fizettem Elizáért. Hát tisztességes ember maga vagy gazember?
Egyik is, másik is, mint az emberek általában. Az a kérdés, hogy megtalálta-e Elizát? Elvesztette? Igen. A francba csudamázdé van magának. Én ugyan nem találtam meg, de ő majd hamar megtalál most. Hát ide hallgasson, Dulit! Várna itt egy kicsit, Dulitló úr. Hogyne? Na gyere. Henry, meglepetésem van számodra. Csak ugyan tudni szeretnéd, hol van Eliza? Igen, hol van? Azt mondja, szívesen fenntartja veletek a barátságot, és hajlandó elfelejteni, ami történt. Hajlandó, ez óriási. Pickering! Hol van? Ígérd meg, Henry, hogy rendesen fogsz viselkedni. Jó reggelt, ezredes úr, milyen hűvös van ma délelőtt, nem de? Jó reggelt, Higgins professzor úr. Hogy érzi magát? Ragyogóan igaz, hisz maga sose beteg. Nem foglal helyet, ezredes úr? Nem merészeljen rajtam is kipróbálni ezt a trükköt. Pakoljon és jöjjön és ne bolondozzon! Gratulálok az ékes szólásodhoz, Henry. Nincs nő, aki ellen tudna állni ilyen meghívásra. Kérlek, ne avatkozz bele. A fejében minden gondolat tőlem való. Ezt a lányt én teremtettem meg. Széttaposott káposztalevél volt a piacon. És még ő játsza itt előttem a nagyvilági dámát. Most, hogy a kísérletnek vége van, ezredes úr, teljesen meg fog feledkezni rólam? Ne nevezze ezt kísérletnek, bántó ez a szó. Ó, de hiszem én a széttaposott káposztalevél. Olyan sokkal tartozom magának, hogy szomorú lennék, ha elfelejtene. Tudja, öntől tanultam meg, hogy mi az igazi jómodor, és ez az, ami úrinővé tesz valakit. Márpedig éppen ezen múlik minden. Kétségtelen. De mégis csak ő volt az, aki megtanította magát beszélni. No igen, ez a mestersége. Ez annyi volt nekem, mint mikor az ember megtanul egy divatos táncot. Semmi több. Tudja, mivel kezdődött az én valódi nevelésem? Nem. Azzal, amikor első nap ön Doolittle kisasszonynak szólított. Ezzel kezdődött az én önbecsülésem, ezredes úr. Mert valójában mi a különbség egy urinő és egy virágárus lány között? Az, ahogyan bánnak vele. A professzor úrnak mindig csak virágárus lány maradok, mert ő mindig úgy fog viselkedni velem, mint egy virágárus lánnyal. Kérlek, Henry, ne csikorgasd a fogadat. De maga előtt urinő lehetek, mert maga mindig úgy fog bánni velem, mint egy urinővel. Kedves, hogy ezt mondja Doolittle kisasszony. Nagyon szeretném, ha mostantól Elizának szólítanak. Megteszi? Nagyon köszönöm. Eliza. Hogyne? És nagyon szeretném, ha Higgins professzor úr mostantól kisasszonynak szólítana. Majd a felakasztam. Henry! No, de csak visszajön hozzánk, ugye megbocsájt Higginsnek. Megbocsát? A szentség itt neki! Csak hadd menjen! Csak hadd lássa, mire megy nélkülünk! 3 hét múlva visszasüllyed a mocsokba, ha nem fogom a kezét. Ugye nem süllyed vissza, Eliza? Nem, semmi esetre sem. Egyetlen egyet ki nem tudnék ejteni a régi hangok közül. Ez az, nem megmondtam, győzelem! Győzelem! Áó! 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 Eliza, nem tehetek róla, pénz állt a házhoz. Mi bajod? Henry, nézze, Henry! Jaj, ezredes, elkések az esküvőmről. Esküvőről? Milyen esküvőről? Enyémről. A magáé? Igen, a feleségem tisztességes akar lenni. És meg akar esküdni. Írtó ideges vagyok a szertartástól. Nem jönne velem, hogy átsegítsen. Egyszer már átesett rajta, hisz Eliza anyját is elvette. Mi mondta ezt magának? Nem mondta senki, de így természetes vagy, nem? Nem természetes, ezedes úr. De csak az urak módja. Ne tessék szólni Elizának, nem tudja. Nem volt szívem hozzá, hogy szóljak neki a dologról. Nagyon helyes. Hát eljön velem a templomba, segít egy kicsit. Nagyon szívesen, amennyire egy aglegénytől telik. Elmehetek én is, Doolittle úr? Sajnálnám, ha elmulasztanám az esküvőjét. Igen, megtetszene tiszteni bennünket, asszonyom. Szegény asszony meg ippek, hogy igen boldog lenne tüle. Mostanában igencsak kornyadozik, és iránkozik, hogy vége van a régi szép időknek. Eliza? Mostó anyát hozzám gyűn feleségül. Eljönnél velünk a templomba te is? Megrendeltem a kocsit, várjon meg. Pickering ezredes elmehet a vőlegénnyel. A vőlegénnyel? Micsoda szó? Az ember egyszeribe csak rájön, hogy hova jutott.
No, én megyek. A templomban találkozunk. Áldozatul estem az úri tisztességnek. Eliza. Nos, Eliza visszaadta a kölcsönt, ahogy mondta. Beéri ennyivel, észre tér, vagy még nem volt elég? Csak azért akar visszahívni, hogy legyen kivel pörlekedni. Legyen kit a papucsáért szalajtani, igaz? Nem mondtam, hogy vissza akarom hívni. Csak ugyan nem? Akkor miről van szó? Magáról, nem pedig rólam. Ha visszajön, ugyanúgy fogok magával bánni, mint eddig. A természetemen nem tudok, a modoromon nem akarok változtatni. Egyébként ugyanolyan modorom van, mint Pikeringnek. Nem igaz. Pikering egy virágárus lánnyal, és úgy bánik, mint egy hercegnővel. Én meg egy hercegnővel bánok úgy, mint egy virágárus lánnyal. Értem, szóval mindenkivel egyformán. Törődöm is azzal, hogy bánik velem. Azt se bánnám, ha lehordana, ha szídna. Azt se bánnám, ha kékre verne. Kaptam én már verést. De nem tűröm, hogy átgázoljon rajtam! Térjen ki az utamból, nem állok meg a maga kedvéért. Úgy beszél, mintha autóbusz volnék. Az is, autóbusz, csak pöfög a maga útján, és nem törődik senkivel. Megyek a magam útján, végzem a magam dolgát, és fütyülök arra, mi történik magával vagy velem. Visszajöhet, vagy mehet a pokolba, ahogy tetszik. Miért mennék vissza? Hát mulatságból. Én is mulatságból szedtem föl. És holnap kidobhat, ha nem teljesítem minden kívánságát. És ha én nem teszek kedvére, maga is faképnél hagyhat. És mehetek a mostoha anyámhoz. Igen, vagy árulhat virágot. Feleségül megy Pikeringhez. Magához sem mennék feleségül, ha kérne. Pedig jobban megy hozzám korban. Jobban illik. Úgy beszélek, ahogy tetszik. Most már nem a tanárom. Nem hiszem, hogy Pikering elvenné. Megrögzött aglegény, akár csak én. Nem is erre vágyom, ne gondolja. Vannak, akik két kézzel kapnának rajtam. Freddy hírleveleket ír nekem, 2-3-szor is napjában, 10 oldalasakat. Szemtelen fráter. Joga van hozzá szegény fiúnak, ha szeret, már pedig igenis szeret. Nincs joga bátorítani. Egy lánynak joga van hozzá, hogy szeressék. Ilyen ostobák, mint Freddy. Freddy nem ostoba. Lehet, hogy gyenge és szegény, de vágyik rám. Valószínűleg boldogabbá tenne, mint egy professzor, aki kínoz, és nem vágyik rám. Boldogulok én maga nélkül, ne higgye, hogy nem. Persze sose jutott eszébe, hogy én boldogulok-e maga nélkül. Kénytelen lesz boldogulni nélkülem. Én bárki nélkül boldogulok. Mert nekem saját lelkem van egy szikra az isteni tűzből. De hiányozni fog, Eliza. Ezt alázatosan és hálásan bevallom. Nagyon megszoktam a hangját és az arcát. Sőt, megkedveltem mindkettőt. A hangom megmarad a lemezeken, az arcom a fényképeken. Ha egyedül érzi magát, húzza fel a gramofont. Annak legalább nincsenek érzései. A lelkét nem húzhatom fel. Maga rosszabb az ördögnél. Úgy facsarja az áldozat a szívét, ahogyan a kínzója a fogja karját. Én egy kis kedvességre vágyom. Tudom, hogy én közönséges, tanulatlan lány vagyok, de akkor sem vagyok a maga kapcarodja. Én nem azért tanultam, mert ruhákat kaptam és autón járhattam. Azért tanultam, mert megkedveltem, mert úgy éreztem, a haverom, a barátom. Meg én is törődni kezdtem magával. Nem azért, hogy elcsavarjam a fejét, nem azért, hogy levegyem a lábáról, hanem igazi barátságból. Hát akkor én is éppen ezt érzem. És Pikering is. Eliza maga szamár. Csak hogy én nem ezt a választ vártam. Ha az én életmódom hűvös és szigorú, akkor bújjon vissza. Vissza a pocsolyába. A pocsolyában finom az élet. Zaftos, meleg, szaga van. Nem olyan, mint a tudomány, művészet, klasszikus zene, filozófia, irodalom. Én tehát hideg vagyok, érzéketlen, önző. Hát menjen férjez egy szentimentális disznóhoz. Legyen 2 vastag ajak, amivel csókol, meg vastag cipője, amivel rugdos. Ha nem becsüli, amit kapott, kapjon azon, amit becsülni tud.
Nem tudok olyat szeretni, aki engem nem szeret. Liza, maga szörnyen ostoba! Megbolondít a tudat, hogy egy ilyen libára pazaroltam szellemem kincseit. Nem tudok beszélni magával, minden szavam ellenem fordítja. Tudja, hogy nem bújhatok vissza a pocsolyába, ahogy maga hívja. És magukon kívül nincs más barátom a világon. Azt hiszi, visszamegyek, mert nincs hová mennem, csak az apámhoz. De ne higgye, hogy a lábánál heverek, hogy taposhat rajtam. Feleségül megyek Freddyhez, mihelyt el tudom tartani. Ahhoz a hülye taknyoshoz, egy nagykövethez menjen férjhez, vagy az indiai alkirályhoz. A mesterművemet nem pazarolom egy Freddyre. Azt hiszi, ezzel levesz a lábamról. Nem felejtettem el, amit az előbb mondott. Ha nem kaphatok szeretetet, legalább független leszek. Függetlenség, ostoba középosztályos hiedelem. Itt a földön mindannyian egymástól függünk. Hát majd meglátjuk, hogy függök-e én magától. Maga remekül prédikál. Én tanítani fogok. Tanár leszek, igenis. Csak ugyan? És mi a fenét fog tanítani? Amit magától tanultam. Fonetikát fogok tanítani. Beállok asszisztensnek ahhoz az emberhez, Nepomukhoz. Ahhoz a szélhámoshoz, ahhoz az undok talpnyaló tökfélkóhoz. Ha csak közeledni ismer hozzá, Eliza, én kitekerem a nyakát, hallja? Csak tekerje ki nyugodtan, mit bánom én? Tudtam, hogy egyszer meg fog verni. Most már tudom, hogy hogyan kell bánni magával. Milyen ostoba voltam, hogy erre eddig nem gondoltam. Most majd szépen kikészül Henry Higgins. Mehet a francban nagy dumájával, egy lyukas garas se ér majd a rohadt dumája. Én szerencsétlen, ha arra gondolok, hogy a lába alatt fetrengtem, hogy taposott rajtam, hogy folyton szapult, mikor egy pillanat alatt olyan lehettem volna, mint maga. Legszívesebben belerúgnék saját magamba. Az ördögbe azt mondtam, hogy nőt faragok magából, és faragtam is. Látja, így már tetszik. Curukkal, mert látja, hogy nem félek magától. Megállok a saját lábamon. Hát persze, maga csacsi. 5 perccel ezelőtt még malomkő volt a nyakamon. Most olyan, mint egy rendíthetetlen bástya. Szövetséges hadihajó. Isten áldja, tanár úr. És mielőtt ide jöttem. Azért is hercegnőt faragok ebből a szörnyű trampliból. Oh. Ha, nem, 3 hónap alatt. Kezet mostam, mielőtt ide jöttem. Igazán. Hova az ördögbe tettem a papucsomat, Eliza? A magyar szöveget Mészöly Dezső műfordításának felhasználásával Prekop Gabriella írta. Hangmérnök Bognár Gyula, vágó Fenyvesi Péter, rendezőasszisztens Sigmond Erika, gyártásvezető Pálinkó Mária, szinkronrendező Vas János. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Pannonia Filmstúdióban készült. Magyar hangok: Bálint András, Bánsági Ildikó, Buss Gyula, Kassai Ilona, Lukács Margit.